Hello, élőben vagyunk! A második híváson, a Te suttogás könyvklubban. Köszöntelek titeket ezen az élőn. Köszönöm, Dane, hogy itt vagy velünk. És a mai téma az ítélet elengedéséről szól, és volt egy kis technikai problémánk. Egy pillanatot adunk a fordítóknak, ne ítéltem el minket, mert nem tudunk a technikai dolgokkal bánni. Bocsi, láttátok, hogy mit csináltunk? Igen, technikai szempontból kicsit inkompetensek vagyunk, de na mindegy, tudom. És mindig utolsó pillanatban szoktam ezeket. Mindig azt gondolom, hogy minden menni fog egyszerre, de aztán 3 percet kések a saját bulimról. Tehát, hogyha nem tudtátok, ez a második hívásunk a Tesuttogás könyvklubunkról, és jövő héten is lesz egy harmadik epizód. Az első epizódban ott az energiáról beszéltünk, és hogy újra tanuljuk az első nyelvünket, de az energia a mai napon az ítéletek elengedéséről fogunk beszélni. Már említettük is őket. Szeretnék, hogy majd felolvasnál belőle egy kicsit a könyvből. Ezt a könyvet vedd elő, ezt a könyvet, érted? Igen, hogyha neked megvan otthon, akkor ti is követhetitek. Itt vannak a kommentek is. Sziasztok! Rossz képernyőt néztem. Oké. Tehát az egyik fejezet a könyvből arról szól, hogy az ítéletek elengedése, és ebben azt írod, Dane, nagyon sok jó dolgot is, de azt mondtad, hogy szinte az összes alfájdalom az ítéletnek a megtestesülése. Legutóbb sokat kérdeztek az emberek a testbeli dolgokról, betegségekről, stb. Tehát az egész könyv csodálatos, de és nagyon örülnék, hogyha a 70. oldalról felolvasnál a oldal legalján. Igen, és aztán utána a következő oldal közepéig elolvasnál. Szeretem, hogy te olvasod a saját könyvedet. Ettől a könyvtől mindig megkönnyezem ezt a könyvet, mert ennek van egy energiája, elismeri, hogy mi van egy különös módon. Tehát akkor itt is vagyunk. Már elmondtam nektek, és újra elmondom, az ítélet az egy gyilkosa a lehetőségeknek, gyilkosa a térnek, gyilkosa az energiának, gyilkosa az örömnek, gyilkosa a boldogságnak. Sőt, az egy első számú oka a betegségnek a bolygón, testültökéként, ha jobban megérted az ítéleteket, és hogy mennyire korlátos és pusztít, attól szinte senki más gyógyító ezzel nem gondolkodik, és így te elkezdesz tudni változtatni a világodban, és az embereken is, akikkel dolgozol könnyedén. Az a helyzet az ítélettel, hogy ez egy bennük lévő dolog, senkinek sem a hibája ez olyan, mint egy reflex, arra kondicionálnak, hogy mindent megítéljük magadban, mindent, amit gondolsz, mindent, amit választasz, mindent, amit csinálsz, az jó és rossz, helyes vagy helytelen. Mi van, hogyha nem kellene ennek így lennie? Mi van, hogyha nem vagy te ilyen valójában, hanem a mindent kondicionálás alatt, és hogyha elengednéd, hogyha az ítéleted, az olyan lenne, hogyha hazatérnéd a te természetes állapothoz. Olyan, mint hogyha visszakapnád a szárnyaidat. Egy pillanatra, itt most akkor hadd töröljem meg a szemeimet. Az a helyzet ezzel kapcsolatban, annak a szépsége ennek az, hogy a szépsége ennek, legalábbis az én nézőpontomból az, hogy elismerjük ezt, és ezt úgy fogalmazzuk meg, hogy mindannyian el tudjuk ismerni ezt, és aztán a szépsége pedig az, hogy így végigmegyünk addig, amíg ezen túl kezdünk élni, és az a könyv többek között ezt célozza meg, mert minden egyes ilyen térben, ami elérhető, és minden egyes dolog, amiről mi beszélünk, ami egy korlátozás lehet valaki számára, azért hozzuk fel ezt az egész beszélgetés témát, mert a te lényed tere, ahogy te a testeddel vagy, az túl vagy azon, és itt történik meg a varázslat. És az összes elem, amiről beszélünk, amik a korlátozások, ugye beszélünk a korlátozásról, sokszor azért, hogy csak tisztítsuk őket, hogy aztán lehetőségek jöjjenek, és ezek a dolgok, amiket ugye megvitatunk itt a könyvben, például az ítélet, az egyik leginkább dinamikusan alapvetései az embereknek, amit nem is tudják, hogy ezekből élnek, nem is tudják, tehát nem is jut eszükbe, hogy ez egy korlátozás,
Igen, ez van, ez. Egyetértek, ez egy olyan könyv, amit a születésünk pillanatában meg kellett volna kapjunk. Igen, abszolút. És ahogy mondtad az ítélettel kapcsolatban, tudom, hogy először hallottam ezt a beszélgetést az ítéletről. Én voltam az egyik olyan, aki nem egészen értette, hogy ez mindenhol ott van az életemben, és hogy mennyire dinamikusan csináltam ezt, és azt imádom ebbe az egészbe, amit most itt egyébként felolvastál, ennek a gyengétsége teljesen rendben van, ez egy reflex. Mindenki ezt megtanulta, hogy így legyünk, és nagyon gyönyörűen írott, hogy ahogy így végigmegyünk ezeket a különböző módokon, hogy aztán jelen legyünk vele. Tehát beszélni egy kicsit arról, hogy az ítélet energiáról, mert legutóbb ugye beszéltünk arról, hogy a test egy energiából beszél, hogy ahogy elkezdünk játszani és hallgatni a legjobb barátunkra, és van ez a fejezet arról, hogy az ítélet energiája hogy szilárdít be olyan dolgokat, hogy mit tudom, hogy fáj a hátam, vagy a vállam. Tehát, hogy ahogy a suttogások egyre hangosabbak lennek, beszélni egy kicsit erről az ítélet energiájáról. Igen, tehát hogyha ránézünk erre, a testünk ezekkel a suttogásokkal kommunikál, és ez tényleg egy gyönyörű tapasztalat, és, és a könyvben ugye végig viszett teket ezen lépésről lépésre különböző módokon, de ez egy annyira gyönyörű tapasztalat, hogy kicsit olyan, mint egy, tehát amikor például nagyon cuki állatok vannak ott körülöttünk, vagy kisbabákkal vagyunk, akkor szoktunk ilyesmit kapni, szia, hogy egyszer csak úgy ott vagyunk, és tehát az ítélet azt csinálja, hogy létrehoz egy falat, és egy fal közötted, és az adott a tested megtapasztalása között. És ez egy, tehát hogyha arra, tehát az ítéletet egyébként fix nézőpontként is tekintjük, meg konklúzióként is, és nagyon sok mindent szerint, tehát az a helyzet, hogy összeszedjük az összes ilyen energetikai dolgot, energetikailag, tehát energetikailag összedjük ezeket, de ezek nem ez a kedves, puha, gyönyörű, áramló energia, ami ugye a testünk, és ami mi vagyunk, hanem ez egy ilyen aberrációja annak, ami mi nem vagyunk, és aminek nem kell lennünk a testünkkel, vagy az életünkben, és mégis ezeket így magunkra vesszük, mint sokkal inkább ilyen anyagibbá tesszük, mint a suttogásai a könnyedségnek, amikkel mi és a testünk természetesen kommunikálunk. Tehát ez kicsit olyan, mint egy, ugye az a könyv címe, hogy testsuttogás, és ez nem véletlen, ami nekünk rendelkezésükre áll, az egy nagyon kihívás lehet először a suttogásokat meghaladni, amikor épp egy ilyen rock koncerten van az ember, ugye nagyon sok intenzitás van, nagyon sok hangosság van, ugye ez az ítélet, és a konklúziók, amit eljutunk, tehát ezek ilyen szilárdak és nagyon hangosak, olyan, mintha szórnák így az adást, egy ilyen hangos szilárdságot szórnának, nagyon hangosak, és ha csak nem vagyunk hajlandóak nagyon jelen lenni, és felfedezni másképpen a dolgokat, és megengedni a testeinknek, hogy a bennük rejlő kapacitást használva, a kapacitása értékes legyen számukra eléggé, hogy ezt elkezdjük keresni, akkor elveszítjük a nagyság suttogását, a testünk kommunikációnak suttogását. Mert van egy nagyság mindenben, és van egy folyékonyság mindenben, ami lehetővé teszi a változást. Tehát itt vagyunk, és hogyha el tudnád képzelni, hogy mondjuk egy házat építesz, mondjuk az álom otthonodat megépíted, vagy megtervezed, és akkor ott vagy, 15 éves vagy, és épp az álom otthonodat tervezed, mondjuk, és akkor létrehozod ezt az álom otthont, és most ez ilyen, és akkor itt vagy, és akkor 30 éves vagy, és élsz már 15 éves korod óta az álomházadban, ott vannak a poszterek a falon, a fekete, a lila, amit nagyon szerettél 15 éves korodban, a kis szobák, a nagyon nem elegáns bútorok, stb. Az összes. Azt mondod, hogy Úristen, és itt vagy, ebben a házban élsz, és amikor ítéletből működik az ember, akkor ebben a házban élsz, és beszédítottad, mint az egyetlen választás önmagad számára, de hogyha fontolóra tudnád azt venni, hogy a varázslatos lehetőségét a folyékonyságnak, amikor hallgatsz a suttogásokra az ítéleteken túl, akkor érzékelni tudod a házat úgy, ahogy ez van, azt mondod, hogy wow, valójában
elég most számomra? Ez működik most számomra? Szeretnék valami más, és a folyékonyságból most így tudsz választani, és tehát ez nagyon érdekes, mert ez úgy mondom, mint hogy ilyen őrült elképzelést mutatnék most be nektek, de ez nagyon instruktív is egyben, ahogy mi lehetünk a testeinkkel, mert hogyha el tudnátok képzelni, hogy valahogyan varázslatosan képes lennél átalakítani az álomotthonodat, amit 15 évesen meg lehet, a jelenlegi álomotthonoddá, ami mondjuk 30 éves korodban vagy, azáltal, hogy nem szilárdá teszed azt, ami volt 15 évesen, összes fix nézőpontot, meg a szükségességét, amit akkor igényeltél, meg akkor eldöntöttél, hogy minden attól lesz jó, meg működni fog, és ehelyett megengednéd a terességét ennek a háznak, hogy úgy rendezze saját magát azzal, amit igazán szeretnél álomotthonodként most. Wow! És felismernéd, hogy van ott egy tér, annyira más lenne, mint amit tínédzserkorodban hoztál létre, ami nagyon-nagyon igaz, ugye a testeinkre is mindez, és akkor lenne van valami, ami tápláló neked most, az lehet, hogy sokkal több tér lenne, lehet, hogy sokkal finomabb hangok, elegánsabb bútorok, valószínűleg sokkal jobb kaja lenne benne, sokkal jobb evőeszközök, tehát minden egy kicsit jobb lenne, ami sokkal jobban működik a te életed számára most. Tehát, hogyha ezt fontosra tudnod venni ezt a lehetőséget ténylegesen, ez az invitálás és az elérhető dolog, amit mi a testeinkkel meg tudunk tenni, azáltal, hogy átüleljük ezeket a koncepciókat, hogy úgy fogalmazzunk, és ezzel jelen legyünk, és ez a teststruktúrás, ami számunkra lehetővé tesz, és emellett, ugye itt vagy, mondjuk 35 éves vagy, és akkor most azt mondod, hogy várj, én most valami más szeretnék, és most ezt újra meg tudod változtatni, de nézzünk rá erre, tehát arra is, hogy a másik dolog még, ami történik, ahogy átüleled a testsuttogás, és ezt a teret és az energiát a testekkel, hogy minden egyes nap valami más válik lehetővé, és most már át tudod változtatni minden dolgot, hogy mi lehetséges ma, és lehet, hogy az még talán nem volt lehetséges a testeddel és a testedként, ami lehetséges ma, és lehet, talán nem volt lehetséges, ez egy ilyen folyamatosan mozgó, változó invitálás lesz, és a lehetőségek egy tere, hogy te nem találod egyszer csak ott magad 10, 20, 30, 40, 50, 60 év múlva, hogy úristen, utálom, amit én teremtettem, hanem ehelyett minden egyes nap jelen vagy annak teremtésével. Minden egyes nap. Wow. Ez nagyon-nagyon csodálatos. Imádom, hogy beszélsz erről a változásról, a folyékonyságon keresztül, mert az egyik dolog, amit említesz a könyvben, amit szerettem is volna megkérdezni tőled, hogy tehát ez a koncept, hogy ugye, hogy megítéljük a ráncainkat, vagy a hasunkat, amit a tükörben látunk, mert ez annyira szilárdnak gondoljuk, és akkor a testünk azt mondja, hogy ezt akarod? És szeretném, tehát hogy így elmesélted ezt a folyékonyságot, ugye nagyon más módon, reflexesen más módon szoktuk teremteni a testünket általában, tehát hogyan kezdjük el, tehát mi a módok, amikkel tudunk játszani minden egyes nap ezzel a folyékonysággal, és kijönni abból a reflexből, hogy a szilárdság, az ítélet szilárdságából. Nos, pontosan az a dolog, amit érdemes gyakorolni, és érdemes vele játszani, ami emellett egy másik módja az életnek és az élésnek is, amire a testünk tud invitálni, és meg is tud nekünk mutatni, hogy mi lehetséges ezen keresztül. Tehát hogy feltehetsz egy egyszerű kérdés, nagyon szeretem a kérdéseket személy szerint, hallgattam ezt a könyvet, hogy gondolkodjuk úgy, mint Da Vinci, és szinte megkönnyezem ezt is, mert arról beszélt, hogy ugye az 1400-as években az egész nézőpont az volt, hogy legyél kérdésbe, és mondom, itt is vagyunk, Access Consciousness, Da Vinci felfrissítve 2000-es években. Tehát tegyetek föl több kérdéseket, és kevesebb kikövetkezésben menjetek, és akkor a lehetőséget megmutatják magukat. Tehát felteszem mondjuk egy kérdést, hogy milyen lenne, hogyha játszanék a testemmel, és milyen lenne, tehát mi lenne a játék, mint a teremtése a testemnek. És mi lenne, hogyha teremteném a testemet a játékon keresztül, és emellett mi értéke van ennek az ítéletnek. Nagyon sok ember nem ismeri fel, amikor ítélkezik, hogy még egyszer ugye annyira be vagyunk kondicionálva erre, hogy a könyvben is beszéltem erről, tehát az ítélet az, ahol kevesebb kapcsolódás, kevesebb érzeted van, olyasmi, hogy az a tér, a könnyedség, az a folyékonyság, a könnyedség, az a szépség,
kevésbé érzékeled a tested szépségét és a lényed szépségét, és emellett ez az, ahol tehát, hogy van ennek egy ilyen nehézsége, egy ilyen összehúzódott, egy ilyen, mint hogyha nézed a sok ráncolat, és nem azt érzed, hogy milyen szép mosolyom vagy, oké, mikor botoxozzak már, vagy bármit is fogsz kikövetkeztetni, mert nagyon sok dolog ezek közül, amit csinálunk a világban manapság, azok egy megoldások egy problémára, ami ugye a probléma azért létezik, mert vannak ítéleteink. Ez valaki azt írta, hogy mit kérdezhetünk, amikor valami úgy érzik, hogy nincs rendben, vagy rossz a testünkkel, vagy amikor kommunikálunk a testünkkel, és ahogy beszéltél erről a játékról, ennek a terességéről, versus az, hogy a tökéletességet keressük, ugye nagyon sokan erre hajlamosak vagyunk a testeinkkel. Igen, tehát ez egy nagyszerű dolog. Milyen kérdést tehetek fel? Mi lenne, mi van, hogyha ez az ítélet nem lenne valid többé, érvényes többé? Mi van, hogyha ennek nem lenne validitása már ennek az ítéletnek, és hol vettem be, hogy az igenis valid? Tehát, és akkor fel fogod ismerni, hogy hol vetted ezt be, mert nagyon sok mindent teszünk az ítélkező nézőpontjaikkal, a testünkkel, ami ugye hasonlít a nézőpontokhoz, amikkel felnőttünk. Tehát, hogyha kérdésbe tudnél lenni az ítéletem, mert hogy a kérdés az visszacsinálja az abszolútságát ennek az ítéletnek. Tehát, hogyha kérdésbe tudunk lenni, hogy milyen lenne, hogyha ez az ítéletnek nem lenne validitása, és ennek az ítélet, ennek van érvényessége, validitása, az mindjárt meg is szakítja, mert az egész elképzelés az ítéletnek az, hogy ez érvényes, ez valós, ez az egyetlen valid valóság. Tehát, hogyha felteszel egy kérdés, az így rövidre vágja, és lehetővé teszi, hogy tehát az azt csinálja, hogy így felszeletel egy picit, és megengedi, hogy az éberség és a tét úgy beleszivárogjon abba a szilárd kis kockába, ami ott volt, és amint bemegy az éberség, akkor a tested azt mondja, hogy ebben én szeretnék részt venni, mert a tested nem tud részt venni egy konstruktív módon az ítéletben, csak úgy, hogy manifestálja az ítéletedet. Ezt csinálja a tested, de hogyha felteszel egy kérdést, az létrehoz egy kis repedést a páncélon, azon a szikladarabon, mert a tested megpróbálja teremteni magát az alapján, a páncél alapján, az ítéletei páncéljai alapján. És az ítélet, az pont olyan, mint egy páncél, így korlátoz téged, és biztosítsa, hogy semmi, ami nem passzol a páncélhoz, az ne is létezzen, vagy a struktúrában ne tudjon befér között. Tehát amikor kinyitjuk ezt a kis dolgot, akkor bejön az éberség, és akkor te már aktívan tudsz választani valami más. És ebből az aktív választásból a valami más felé, azáltal, hogy felteszel egy ilyenfajta kérdést, akkor az éberséget bejön, mert ez az univerzumnak a természete, ugye a teljes éberség, ami emellett a teljes tudatosság, ugye ezért mondjuk azt, hogy hozzáférés a tudatossághoz, access consciousness, mert amikor tudatosságban és éberségből működsz, akkor a nehézségek eltűnnek, és a varázslat meg tud jelenni, hogy elkezd vele játszani. Tehát ugye bejön az éberséged, és akkor a tested aktívan elkezd részt venni, abból, hogy létrehozol valami mást, és megváltoztassa azt, ami korábban megváltoztathatatlannak tűnt. Wow! Van egy idézet a könyvben, azt mondtad, hogy a hajlandóság arra, hogy elengedd az ítéleted, az a katalizátora az életet megváltoztató nagyszerűségre. Igen. Tehát tudnál beszélni erről? Imádom, ahogy így beszéltél a kérdésről, hogy így megrepeszti az ítéletet, és akkor egy kis térbe tudod menni. Tudnál egy kicsit beszélni még a kérdésekről, és a különbségről, hogy mi szinte, hogy a kérdés az ítélettel, hogy mit csinálsz, vagy hogy tudok megszabadulni ettől a problémától, versus egy kérdésfeltevése, mert úgy tűnhet, hogy lehet, hogy kérdést teszünk fel, és ott egy kérdőjel, de lehet, hogy nem kérdés valójában. Észre fogod majd venni, amikor a kérdésed több könnyedséget terem. Ez innen fogod tudni, hogy valódi kérdést tettél föl, ami nézőpontok nélküliségből érkezik, az a szempontjából, amit túl akarsz építeni. Tehát, hogy az én nézőpontom az, hogy kérj bármit, amire igazán vágysz. Még akkor is, hogyha úgy tűnik, hogy hogy egy problémán próbálsz túljutni, mert miért ne kérnél azt, amit igazán vágysz? Hanem sok ember azt mondja, hogy ezt nem szabadna kérni, hogy szebb legyen a fenekem, mondjuk miért ne kérhetnéd? Érdemes azt felismerni, hogy amilyen szintig ítéleted van mondjuk a jelenlegi fenekedről, el fogod tüntetni a képességedet, hogy azzal a fenékkel rendelkezz, amire valójában vágy ugyanolyan mértékben.
Tehát, hogyha szebb feneket szeretnél, kérjed, hé! Tehát, hogy azt csináljuk, hogy ugye ilyen nyitott véggel megkezded, hogy hé, testem, mi kéne ahhoz, hogy olyan fenekem legyen, amit én igazán szeretek, és a másodnak, amit fel kell kérdezni, hogy testem, milyen fajta feneket szeretnél te? És a test válasza, lehet, hogy azt fogja mondani, hogy egy olyan feneket, amiben nincs végre földugva a fejed. Idióta. Tehát, hogy hogyha de ha ott akarsz maradni, akkor kérhetsz mondjuk egy üveggyomrot, és akkor legalább kilátsz a fejeddel a fenekedből. Tehát, hogy rendben van ezt kérni, de vedd észre, amikor kéred ezt a dolgot, egy olyan dolgból, hogy ez szükségem van erre, hogy kedvelhessem magamat, vagy kedvelni tudjam a testemet, vagy szükségem van erre, hogy más emberek szeressenek, vagy a testemet, vagy szükségem van erre, hogy más emberek szexinek lássanak, vagy szexenek velek, vagy kapcsolatban legyenek velünk, vagy aztán majd megoldják az életemet. Na már most, az felhozott, helyes helytelen, jó rossz papa, akinek rendszerűen és tudon túl, és hogyha nem tudod, mi volt ez, akkor a theclearingstatement.com weboldalon találsz a tiszta mondatról több információt, a legnagyobb frissítése a személyes fejlesztésnek, ami életből vágó, hogyha szeretnél megváltoztatni igazán dolgokat, és változást létrehozni. 20 percet tart, míg elmagyarázom, menj a weboldalra, hogyha nem értetted, és nem ismered még a tiszta mondatot, mert most nincs arra 20 percem, hogy ezt elmagyarázzam nektek. Tehát nézd rá erre egy pillanatra, tehát amit ugye most én itt elmondtam, egy másik dolog, ami még sok ember nem ismer fel, hogy nagyon sok ember az elméjében, ugye az jön, egy teljesen másfajta céljuk van az elméjükben, ezt szándékosan mondom, hogy céljuk van. Nézzetek rá, mennyire zseniális ez, ugye miközben értékeld azt, hogy ez mennyire elmebajos dolog is, és hogy ez mennyire levág téged az éberséget. Tehát nézd rá egy pillanatra, hogy valakinek a célja az lehet, hogy mondjuk kapcsolata legyen, egy kapcsolat, és a kapcsolat célja az, hogy valaki gondoskodjon róla, stb. Tehát ilyenkor az emberek azt csinálják, hogy ránéznek a problémáikra a dolgok, amik megítélhetők velük kapcsolatban, és biztosra vessék, hogyha ezeket a problémát meg tudnak szüntetni, akkor az a másik dolog lenne, amit kértek, annélkül, hogy elismernék, hogy igazából az, amire vágynak. Tehát azt mondják, hogy szeretnék egy szett feneket, mert az a nézőpontjuk, hogy mivel ilyen fenekem van, amiatt nincsen kapcsolatom, ami meg fogja oldani az életem problémáit számomra. Hogy mi van? Mi van? El sem tudom mondani, hogy mennyiszer volt az, hogy amikor az emberek ezt így felfedezik, tehát hogyha elkezdik megkérdezni, hogy mi van ez alatt, amit nem ismerek el, ami egy másik nagyszerű kérdés, ez az enyém, ami egy másik nagyszerű kérdés, vagy hogy kihez tartozik, ami másik nagyon jó kérdés, így mindenfelé. Tehát elkezdik az emberek felismerni, hogy amiről azt gondolták, hogy az ítéletük volt a saját testükről, az valójában annak van egy célja, ami egy teljesen más irányba mutat. Tehát azt teheted fel azt a kérdést, hogy mi a célja ennek az ítéletnek, mit remélek, hogy ebből az ítéletből el fogok érni, és vissza kell mennünk, hogy ez az ítélet egyáltalán az enyém, vagy ez valami, amit én összeszedtem valakitől útközben. Tehát az összes, tehát ez a szépsége a felfedezésnek, mert ez egy másik dolog, amire nagyon visszatok mindenkit a könyvben, és az életemben, és a Texasben úgy általánosságban, és tudom, hogy nem beszéltem még erről eleget, mert nagyon sok ember szeretne egy választ kapni. Dr. Dane, szeretnék egy másfajta feneket. Mondd nekem, hogyan lesz más fenekem. Én megmondom, oké. Szerintem kap meg mindent, amit szeretnél, én így gondolkodom, de valójában, hogyha elmész el a felfedezésre, ez az egy dolog. Az egyik mód egyébként, amiben elképesztő éberség ajándék a testünk, mert ugye fizikailag aktualizálja a dolgokat, amik az összes nézőpontokon alapul, amiket nem is tudjuk, hogy van nekünk. Tehát mondjuk, hogy szeretnék egy jobb feneket, bármit is jelentsen ez számodra, és elkezded felfedezni, hogy ez az enyém egyáltalán? Ja, nem is az enyém. Igazából szeretem a fenekemet, hogyha most már megnéztem pont a tükörbe. Oké, lehet, hogy ez megváltoztatja, vagy hogy mi a célja ennek az ítéletnek. Oké, hogy jobb fenekem legyen,
Oké? Mi jobból szeretnék én egy jobb feneket, hogy az emberek jobban szeressenek? Oké? Mi jobból szeretném, hogy az emberek jobban szeressenek? Azért, hogy az emberek ne ítéljenek meg, hogy jobban érezzem saját magot a bőrömben. És mi másokból szeretném, hogy az emberek jobban szeressenek? Mert akkor végre találhatok valakit, aki igazán szeret velem, és akkor kapcsolatban leszünk. És akkor mi jobból vágyok a kapcsolatra? Azért, hogy az összes dolgot megkapja, amit elvileg egy kapcsolatom megy nekem. Oké, mi jobból vágyok azon a dolgokra? Azért, mert nem vagyok hajlandó megadni a saját magamnak. Ó, baszki! Most a feneked csak egy éberséget adott neked, egy alapvető nézőpontról az életedben, hogy ha hajlandó vagy elég kérdést feltenni, és az vicces, hogy a fenekedben ott van mindez a sok információ. Tehát ugye a ráncok, nem tudom, milyen nyakad, vagy nem tudom, milyen az ujjad, bármi is az épp a problémád, vagy mekkora a melled, vagy a péniszed, vagy az összes ilyen dolgok. Tehát egy másfajta térből, és a suttogás rész, ezért élbevágó rész, mert egy másfajta térből ezt tudjuk érzékelni, és fel tudjuk fedezni, és az a helyzet, még egyszer, ez ugye extra consciousness hozzáférés a tudatossághoz, mert hogyha megkapod ezeket az éberségeket, akkor egyre inkább tudatossá válsz, és ahogy megkapod ezeket az éberségeket, és lehetővé teszi számodra, hogy lásd, mi van valójában a felszín alatt, és hogy mi mozgatja valójában a szálakat. És ez a tér, amiből végre érzékelni tudod az embereket a függöny mögött, akik ugye az egész színjátékot a színre viszik, amit ugye a testednek és az életednek hívunk, és aztán ezt meg tudod változtatni, és ez egyáltalán nem az lesz, mint amit gondoltad, hogy lesz, mert a megváltoztatás az, hogy kapcsolatban rész az összes nézőponttal, és megnézed, hogy én tényleg vágyok arra, hogy ebből működjek és éljek, mint valóságom. Ez elég nekem? Elég jó nekem? Ez tényleg azt az életet teremti, amire én vágyok. És ebből a keresésből, ebből az utazásból utána elindulunk az életünk megteremtésének utazására, amire vágyunk, és akkor a testünk ilyen varázslatos módon kezd el megváltozni. Ez nagyon gyönyörű, nagyon gyönyörű. Köszönöm szépen, ahogy erről beszélsz. Én is köszönöm. Tehát ezzel a térrel imádtam, amit mondtál, hogy ez elég jó nekem, így szeretném teremteni az életemet. És a fenék példa az nagyon csodálatos, hogy ezt ugye magyaráztad. Oké, ez van mindez alatt, és az utolsó, a legutóbbi zoomon ugye beszélgetünk a közösségi médiáról, és szeretném, hogyha beszélnél a mennyiségről, hogy ugye dolgokat, amiket hallunk, mindig, hogy pörgetjük a közösségi médiát, az összes elképzelés, hogy itt egy tökéletes image, legyen az egy fizikai test, vagy az élet, ami tökéletesnek néz ki. Tehát ennek a mennyisége, meg az ítélet nagyon hangos, ugye erről közül meg te itt beszélsz a folyékonyságról, a kérdésekről, és hogy kezdjünk el efelé elmódulni, és hogy tudjuk ezt megváltoztatni? Hogy kezdjük el kérdezni, hogy kezdünk több éberséget kapni arról, hogy oké, ezt kapom én az arcomba, de mi az, amire én vágyok, és hogy milyen dolgokat tudom játszani, milyen kérdéseket tudunk itt feltenni. Nagyon sok mindent tudunk játszani. És ez a helyzet. Tehát nagyon sok elképzelés, az emberek magukba belül tudják önmaguktól, és ugye felteszel nekik egy kérdést, akkor ugye éberséget kapnak róla, és mégis ugyanakkor nagyon sok része úgy tűnik, annyira rejtettnek tűnik, mert ugye nem abból a lényként működtünk, amit tud, hanem egy ilyen szükségből működő lényből működtünk, akinek ilyen hatalmas szükségei vannak, hogy minden jól alakuljon, és mindenféle módon. Tehát fel kell ismernünk először is, hogy kedvesnek kell lennünk saját magunkhoz, és felismerni, hogy te semmit nem csinálsz rosszul, nem vagy rossz. Ezt még egyszer elmondom, angolul is, remélhetőleg mindenki lefordítja, minden tolmácsom lefordítja, nem vagy rossz, mindent megtettél, amit csak tudtál a testeddel eddig, ami a legjobbad volt, és az eszközökkel, amik kerülhetők számodra, egyszerűen csak soha nem adtak nekünk megfelelő eszközöket ahhoz, hogy egy varázslatos testük lehessen. Tehát most mi részei vagyunk ennek az első hullámnak, akik ezt elkezdik felfedezni. Lesznek persze botladozások útközben, de ez teljesen rendben van, de egy teljesen más tér van, amikor felismered, hogy a tested valójában varázslatos. És nem 99%-ának az embereknek ezt ne is próbáld elmondani, mert nem fogják érteni, és majd úgy fognak ránézni, hogy őrült lennél. Voltam egy interjún pár napja, egy fickó volt, és így
99%-át, amit mondtam, nem is értette, és láttam, hogy teljesen így kilőtt az űrbe, hogy beszéltem, és mondom, úristen, a legtöbb ember, aki ezt a fickót hallgatja, nem is fogja meghallani, amiről itt beszélek, és nagyon vicces, mert nagyon jó beszélgetés is lehetett volna, de ezt nem volt képes meghallani, és valahogy magunkat is ide tesszük bele, egy ilyen normális helyzetbe, normálisként játszunk, ugye mindenkinek másnak ez van, és hogy érzékeljük, hogy mindenki másnak mi van, hogy energetikailag érzékeljük, akkor biztos nekünk is ez kell, hogy legyen, ez kell, hogy történjen, nekünk úgy kell változtatnunk a dolgokon, hogy mások, hát ki vagyok én, hogy én varázslatos legyek, ki vagyok én, hogy más legyek, ki vagyok én, hogy csodálatos legyek. A kérdésem az, hogy miért ne lehetnél, és csak azért érzed rossznak magadat az idő legtöbb részébe, mert nem passzolsz ez a valósághoz, nem illeszkedsz bele a jelenleg előírt kis lyukakba és formákba, amiben ugye bele kéne raknod a fejedet. Te vagy és sokfejű sárkány valaki egy ilyen lyukba próbálja berakni az összes fejét, és megpróbálod mindezt egy ilyen kocka alakú lyukba beletöfködni az összes fejedet. Tehát a részben ennek az elismerése megengedi számunkra, hogy tényleg érzékeljük és befogadjunk egy másfajta terét a létezésnek, ami lehetővé teszi számunkra, hogy elkezdjük rendelkezni ezzel a folyékony, könnyedséggel teli teres kommunikációval a testünkkel, és ez ugye minden életünkre területünkre kihat aztán, ezt hogy kezdjük el? Bármilyen kérdés feltevésére, ami most eszedbe jut, ami könnyűnek tűnik az adott pillanatban, és tehát mi más lehetséges, amit még nem vettem soha fontolni a testem, mik a végtelen lehetőségek számodra és nekem együtt, testem mi kéne ahhoz, hogy ezt megváltoztassuk, és mi kéne ahhoz, hogy egy csoda jelenjen meg, és ez megváltoztassa, mi kéne ahhoz, hogy csodálatos módon éljünk veled, testem, ez az nézőpontom, ami ezt nem engedi, azt elpusztítom, és nem teszem helyes helytelen, jó rossz papa, aminek nem szülőfők és túlontúl. Testem, mennyire király vagy, amit még soha nem ismertelek el, mennyire fincsi vagy, amit próbáltam levágni, hogy beilleszkedjek a normális idióták közé, mennyire orgazmikus vagy, amit eddig megítéltek bennünk, ezért ezt levágtad. Tehát bármilyen kérdés, amitől így érzékeled ezt a kicsike helyet. És tudod, én adtam neked most itt a Facebook élőnk során, nem is tudom, 20 vagy 30 kérdést már adtam nektek, és nagyon sokat úgy vagy, hogy de a helyes, jó, megfelelő kérdést ad nekem. Ez a probléma. Nincs helyes, jó, megfelelő kérdés, csak kérdés van, ami adott esetben eszedbe jut, vagy mondani tud, és csak az a kérdés van, ami működni fog a tested és a te alapján, és a helyzet energiája alapján, és a nyitott kérdések például, hogy mi más lehetséges, amit még soha nem vettem fontolra, és mi más lehetséges nekem és a testemnek, amiről azt gondolom, hogy nem lehetséges, aminek a lehetőséget, hogyha megengedném, egy teljesen másfajta valóságot aktualizálna. És ebből a helyből elkezded észrevenni, hogy bármikor, akkor felteszed egy ilyenfajta kérdést, amiket most én kérdezek tőletek itt a Facebook elén, nagyon sokatok lehet, hogy észrevenni, hogy egyre könnyedebben kezdem érezni magadat. Igen, ez így működik, egyre könnyedebben érzed magadat, amikor jelenlétében vagy egy valódi kérdésnek, tehát milyen elképesztő ajándék ez, hogy ezzel rendelkezhetünk ki, és elkezdjük felismerni, amikor kezdjük el felismerni, akkor könnyedebben kezdjük lenni, és akkor még több kérdést kezdjük el föltenni azzal kapcsolatban. Tehát mondjuk azt, hogy valakinek van egy, nem is tudom, mondjuk mindjárt ez egy komment, vagy korábbi komment, most ki akarom ide rakni a képernyőre, nem tudom, hogy pontosan egy kicsit más irányba indultunk el, de erről szeretnék beszélni, és lehet, hogy mindjárt megtalálom. Tehát tudnál beszélni egy kicsit arról, hogy átveszünk más emberek ítéleteid a testeiről, én masszázsterapeuta vagyok, és elkezdtem kiégidni. Igen, szóval az a helyzet, hogy nagyon sokatok valójában gyógyító, és a testeitek természetesen átvesz bármilyen korlátozott ítéletet, nézőpontot, ami ugye a közelében lévő testben van. Tehát megkérdezted magadtól, hogy ez kihez tartozik, ez az enyém, ami emellett bármilyen korlátozott nézőpontra, amit észreveszünk, hogy bennünk van, vagy bármilyen fájdalom, bármire, ami nem működik számunkra, ami kisebb, mint mi vagyunk, vagy kevesebb, mint ami szeretnénk lenni, megkérdezhetjük, hogy kihez tartozik, ez valójában az enyém? Vagy én próbálok, vagy kérdezd meg ezt, és aztán, hogyha nemet kapsz, akkor mondd azt, hogy oké, megpróbálok valaki más most gyógyítani, és hány embert próbálok, vagy hány testet próbálok gyógyítani. Egy másik kérdés, amit érdemes feltenni, és ez a kérdés területén, tehát mondjuk beszéljünk ugye a ráncokról, vagy a tokádról, vagy nem tudom miről, vagy a hasod, ami nagyobb, mint szeretnéd, megkérdeznéd, még egy kérdés, amit feltehetsz a korábbiak mellett, hogy
mi ez, mit teszek vele, meg tudom megváltoztatni, és ugye igen, mi más lehetséges, amit még soha nem vettem fotóra, mi kéne ahhoz, hogy ez megváltozzon csodálatos módon, és testem mit tehetek, és mi lehetek, ami lehetővé teszi, hogy ez megváltozzon, és aztán érdemes azt is hozzátenni, hogy ez az enyém, és testem, ez a miénk. És a tested lehet, hogy azt mondja majd, hogy hát nem, én azért hízok, az anyád miatt hízok. Anyámért miért híznánk? Néhány nappal ezelőtt valakivel voltam, aki nem igazán hallgat a testére, nem igazán eszik jó dolgokat, tehát egy kicsit elkezdett meghízni, és észrevettem, hogy az én testem is elkezdett egy kicsit így megpüffedni, és mondom, testem, ez kihez tartozik? És a testem azt mond, odaadta az energiát, jelent ennek a fickónak, hogy de mondom, te ezt miért csinálod magaddal, a testem? És a testem meg azt mondta, hogy én csak tudottam veled, hogy mi zajlik azzal a másik fickóval. A testem így működik. És így hozzáállás lehet ennek a fickónak, és mutatok neked erről információt, mondom, hogy köszönöm szépen, testem, most már engedjük el ezt a kis elszényt innen a hasunkról, köszönöm. És a testem azt mondta, hogy nagyon szívesen, oké. És akkor elkezdett változni. És ez egy másik dolog még ezzel, ugye beszélünk ilyen dolgokról, hogy a könnyedséggel, hogy meg tudnak változni. Két dolog. Az első, ahogy ide el tudok jutni, azt nem úgy néz ki, hogy gondoltad, hogy ki fog nézni. Ez vízben nem, már láttam, és én is végigmentem az utazáson, már elég régóta utazok. Soha nem úgy néztek ki a dolgok, mint amit gondoltam, hogy ki fognak, és soha nem az volt, ami működött. Másodszor nagyon sokatok lehet azt gondolni, hogy őrült vagyok, hogy ilyesmit javaslok, hogy ez lehetséges lenne, és hogy ez tényleg működni fog, vagy bármi ilyesmi. És király! Próbáld ki, vagy ne próbáld ki, de a te tested, te illetetlen választást, hogy szeretnél valaki, hogy levágja rólad a zsírt, ahelyett, hogy egyedül változtatnád meg, és ez jobban működik neked, az is jó. Nincs problémám ezzel, a te életed, te tudod, hogy mi működik neked. Én csak halandó vagyok ide tenni magamat, egy ilyen teljesen furcsa szerzetként, és elmondani, hogy itt van a varázs az életben, és engem ez érdekel igazából, és nem igazán érdekelnek más emberek ítéletei most már. Tehát azt vettem észre folyamatosan, és lehet, hogy néhányatok is észrevettem már ezt, és tényleg nektek mondom, mert ezt nem kell mondanom, hogy nem törődök az ítéletekkel, mert én nem ítélkezek, mert ugye, vagy nem törődök az ítéletekkel, ezt nem kell magamnak elmondanom, ezt nektek mondom most minden egyes alkalommal, amikor az emberek ítélkeznek, és fenntartják az ítéletet, ők nem boldogok, ők nem teremtők, ők nem könnyedek, ők nem ajándékoznak senkinek, csak amit ugye a fix nézőpontjaik ajándékát nem tekintsük, és nekem nincs szükségem arra, hogy ezek az emberek engem sajnáljanak, vagy bármi, vagy hogy nincs szükségem, hogy megítéljenek, hogy abban biztos érvényes dolgok vannak. Egész életemben, néhány évvel ezelőttig, igenis ezt tettem, és akkor valaki megítélt engem, vagy a testemet, és mondja, hogy biztos valami rossz bennem, mert hogy annyira intenzív ez az ítélt energiája, és elkezdtem kommunikálni a testemmel egyre inkább, és rájöttem, hogy a tény, hogy ez azért, hogy az intenzív energia, az azt jelenti, pont azt jelenti, hogy nem igaz a testem számomra, mert az egyetlen intenzív energia, ami igaz a testem számára, az az öröm és az orgazmus, mint amit ezt felhozott, imádom, mert ugye mindenről beszélhetek itt összevesz, és nagyon sok ember így azt mondja, hogy biztos, hogy erről fog beszélni, biztos arról fog beszélni. Nem, soha nem arról fog beszélni, amiről gondolt, hogy beszélni fogok. A testeitek mondják nekem, hogy miről beszéljek, én ebből működöm. Korábban beszéltél arról, hogy a hasadról, hogy ahogy információt adott neked egy másik férfiről, beszéltél egy ilyen analógiát adtál, hogy olyan voltál, mint a macska bajusza, ugye, hogy folyamatosan a világról ad információt neked, mint ahogy a macska bajsza is teszi, és ez egy nagyon másfajta mód arra, hogy ránézzünk a testre. Van ez a csodálatos munkát végzi, folyamatosan adja nekünk az információt, ami ugye sokkal könnyebb is hangzik, hogy testem, mit csinálsz, miért van, miért ez, XYZ dolgot már megvív, hanem hogy oké, köszönöm szépen. Beszélnél egy kicsit erről? Imádom ennek az energiát, amit most itt megmutattál. Tehát, hogy a gyönyörű kis munkáját végzi, információt ad neked, és emellett megpróbálja meggyógyítani az embereket, akikről te bevetted a nézőpontot, hogy te meg akarod őket gyógyítani. Ez te voltál. És most a gyönyörű testedet hibáztatod, de hogyha ezt teszed, hogyha ez energia van, amit ugye Emily most bemutatott, hogy olyan jó munkát végzel gyönyörű kis testem, ez egy kis édes kis dolog, amit csinálja, végzi a saját munkáját, és akkor az emberek megkérdezik, hogy jó, ezt valakiért csinálom, akkor mit csináljak? Hát,
Oké, az összes elkötelezettségemet, fogadalmam, szükséges művelésköm, és ígéretem, hogy ezt őket gyógyítom, és bármilyen életből, beleértve ezt az életet és minden más életet, azt elpusztításra teszek, hogyha halandó vagy, és vedd észre, hogy ellenállásod van esetleg ennek megtételére. Hogyha nincs, akkor azt, hogy oké, még akkor is mondod, hogy elpusztításra teszem, helyes helytelen, jó, rossz, papam, neked és tulajdontul. És hogyha van benned ellenállás, kérdezd meg magadtól, hogy hé, az összes ellenállásom, hogy ezt elengedjen, és az összes szükségességem, hogy ez ragaszkodja, azt elpusztításra teszem, potpok. Vagy egy teljes tisztító mondat. És miközben ezt teszed, akkor elkezded megváltoztatni ezt a helyet, ahol ez egy szükségesség számodra, hogy így tegyél, és egy szükségesség a testednek, hogy ennek a hatása legyen. Ahogy beszéltél, valaki ezt éberletnek, hogy a testemet azért tettem nagyobbá, hogy más emberek kényelmesebben érezzék magukat körülöttel. Mennyire választunk dolgokat testünkkel azért, hogy más emberek, ahogy mondtál, hogy normálisak legyünk, meg hogy ne lássuk a varázslatos testet és lényt, ami mi valójában vagyunk. Igen, és hogy ne lógjunk ki a sorból, mert az a helyzet még, hogyha te vagy te vagy a szexi, bármi is jelentsene az, ugye közted és a barátaid között, akkor nagyon sok figyelmet fogsz kapni, és nagyon sok az nem kívánatos figyelem, és emellett azért is csináljuk, tehát, hogy bizonyos embereket élteti ez az energia, és nagyon sok ember, aki ezt a élőt nézi, őket nem élteti ez az energia. Nagyon sok ember azt mondja, hogy hát gondolj bele, a Kardashianok, na őket élteti ez az energia. És ennek a csajnak például nincsen ítélete a jó nagy fenekére. Nézd rá, mert ő például a nagy fenekek nagyon királyak. Tehát, hogy így akár implantátumot is beletehetsz a sajátodba, hogy akkor legyen a feneked, mint az enyém, és ezt én imádom egyrésztről, mert nagyon király, mert ő így a nagy fenekeket népszerűvé tette, mert a feneked az a feneked, és miért ne élvezd a fenekedet, és az a másik dolog még, hogy minden ülésre van egy odaillő fenék, tehát tök mindegy, hogy néz ki a tested, van ott valaki a világban, aki azt kívánja, és hogy ezt felismered, de akkor abban hagyod, hogy ellenállsz az embereknek, akik ugye beindulnak erre, mert ugye fenn akarod tartani az ítéletet, hogy te nem vagy kívánatos. A legtöbb embernek van egy típusa, ami nem rossz, és nagyon sok ember szereti a nagyobb testeket, nagyon sok ember, aki a nagyobb feneket szereti, nagyon sok ember szereti a picike testeket, a kis vékonyka testeket, mindenféle emberek, mindenféle testeket szeretnek. Na de mindegy, most már elmondtam. Ez a dolog azzal kapcsolatban, hogy ugye valaki nagyobbá teszi a testét, hogy ne hozzunk zavarba más embereket, tehát hogy úgy érezhess, hogy te vagy ez a jó ember, ahelyett, hogy egy rossz ember lennél, vagy egy jó barát legyél, ahelyett, hogy az legyél, aki ugye ellopja majd a pasit, vagy ez legyél, vagy az legyél. Tehát vedd észre, ugye már a jó szót kimondom, ez is már egy ítélet. Tehát hány ítéletet használsz, hogy ne legyél a mindenen túllévő atomerőmű, amit választasz, mint ami az ugye elszorosan, ami lehetne. Tehát ezt felismerjük, és akkor felismerjük, hogy az emberek ezt folyamatosan csinálják, és amikor van egy természetes kapacitásod és könnyedség az életedben, a testeddel, hogy olyan ember vagy, aki bármit megelhet, 12 étkezést tehetsz, és még akkor sem hízol meg, és fagyit teszel egész nap, és úgyse hízol meg, az egy ajándék. És az a helyzet, hogy ezt nem mondd el senkinek, mert amikor mások irigyek lesznek erre, akkor te ezt le fogod kapcsolni. Tehát csak neked, csak buliból, soha nem mondd el senkinek. Van egy kapacitásod nekem például, korábban mindig élveztem az alkoholt inni. Én elmentem ebédelni, 2-3 alkoholos italt rendeltem a kóla mellé, és általában, és megittam, mindig újra töltettem 2-3-szor, néha 4-szer is újra töltettem a pincérrel az ebéd során, és néha 6-8, néha 10 italt is ittam ebédnél. És teljesen rendben voltam. És akkor azt mondom, hogy teljesen rendben, én tudtam, hogy egy kicsit ugye be vagyok így csicsentve, de teljesen tudtam beszélgetni, tudtam facilitálni dinamikusan, és elmondtam az embereknek, és úgy, te őrült vagy, ezt ne csináld, nem, és mondom, mindjárt, hát nézd meg, milyen facilitásaim voltak, küldök neked egy hanganyagot, ahol 10 ital után facilitáltam, és ezt már nem szoktam mostában csinálni, mert nagyon buli volt egyébként, de ezt azért hozom fel, mert és tudom, hogy bizonyos embereknek azt mondják, hogy ez nem lehet cég, ez egy alkoholista vagy,
Oké, fogalmat sincs, hogy mi lehetséges. És ez az, ahol az éberség arról, hogy mások vagyunk, bejön a képbe, mert hogyha valami vagy, és valamit csinálsz, ami annyira más a testeddel, akkor mindent megteszed, hogy azt higgyél, hogy valami rossz benned. És egyszerűen kötelességednek érzed, hogy ezt gyorsan be tudjad passzírozni a dobozba, de még a doboz közelébe sem vagy, tehát bele sem tud abba gyűrni. Tehát én azt javaslom ehelyett, és azt kérném én saját magunktól, hogy hajlandóak legyünk annyira túl lenni a dobozon, hogy még csak nem is látjuk azt a dobozt, a kis sarkát se, de nem mondjad el ezt az embereknek, mert ha elmondod, akkor meglöd ezt az egészet, hogy érzékeled, elkeltik a világukban azt, hogy ők ezt el tudják fogadni, vagy sem, és 99,9% az embereknek nem fogja érteni, hogy te mit csinálsz, és hogyha te nem tudod passzolóvá tenni más valóságok, más ember valóságához, az ő definíciájához a valóságról, ugye, ahol legalább ugye egy nézőpontnak ketten egyet kell értenek, akkor eldöntött, hogy ez nem lehet valós neked sem, és akkor ezt meg fogod szüntetni ezt a képességedet. Tehát mindenhol eddig ezt csináltad, a csodálatos, tényleg mindenen túllévő kapacitásaiddal, mindent azért tettél, hogy korlátoz, vagy megöld a csodálatosságodat, és minden megpróbáld normális, átlagos valósan, és olyan, mint mindenki más, és mindenki más körül így meghisztál, hogy ne legyen meg a kapacitásod, hogy bármit tegyél, és így áll, és hogy ne is kelljen egyél, vagy így áll, vagy hogy aludnod se kell, és úgyis teljesen rendben voltál. Mindent, ami az elpusztítást, nem teszed helyes helytelen, jó, rossz, papa, amit rendszerűen fülök és túlontól. Van ez a nő, akit ismerek, két-három éves kor, nem tudom hány gyereke volt, két-három terhessége után, egy hét után már a kis tapadós kis farmáriában volt, és 3-4 órát alszik naponta, és bármit teszik, és volt egy éberségre, hogy a víz gyógyító számára, amely még tínédzser korában, tehát ő vizet iszik, hogy ő meggyógyítsa magát. Elvileg ennek nem kéne lehetségesnek lennie. Valaki ezt már csinálja. Ez hogy ne lenne akkor lehetséges? Ezért imádom, mert vannak ezek a példák, amiket mondasz, ugye ebben a valóságban mindig van egy világi változat, hogy ez nem lehetséges, vagy egy magyarázat, hogy ezt ne csináld, mert meg akkor a metabolizmus, meg mit tudom én, és hogy ezért nem lehet, meg hogy azért jelenik meg úgy, meg babababa, ahelyett, hogy a varázslat, amit te vagy, mert az emberek nagyon aggódnak, hogy ugye te nem iszol több alkoholt, és nagyon vicces, tehát, hogy egyik nap valami bulis nekünk, másik meg nem. Tehát, hogy nagyon érdekes, hogy nem kell okot találnunk a dolgokra, hogy mi vagyunk, vagy mi nem vagyunk a testünkkel. És igen, és szeretnénk mindent egy ilyen dobozba beletenni, hogy meg tudjuk érteni azt a dolgot, vagy azt hiszük, hogyha valaki másnak a csodálatosságát beleteszünk egy dobozba, akkor mi is meg tudjuk, hogy legyünk csodálatosak, hogyha már eléggé definiálni tudjuk azt a dolgot, de hogy amint definiáltad a dolgot, már meg is ölted. Tehát alapvetően két választásod van, vagy abból működsz és élsz, mint a csodálatos megtestesülés, és működhetsz, és élhetsz egy csodálatos valóságból, vagy valóságként, vagy ebből a középszerű, ítélkező, unalmas, evalóságbeli dologból, amit egyikünk se szeret egyébként se. Én akkor az elsőt kérem, én is. És ugye beszéltél ebben a fejezetben egyébként az ítéletről még, amit ugye felhoztál itt a Zoom során, hogy kerüljünk ki az ítéletből, és egy dolog, amit nagyon dinamikusan említesz, ugye ez az érdekes nézőpont, és ugye mert ugye a nézőpontot teremti a valóságodat, tehát hogyha az a nézőpontot, hogy nem lehet ilyen csodálatosságod a testeddel, akkor pont ez fog neked megjelenni. Boom! Ez túl könnyű lenne, nem? Igen. Igen, pontosan. És ez a másik rész még, hogy ez a másik dolog, amit én ugye ilyen lépéseket adok az embereknek, tehát hogy lépéseként, meg így a beszélgetésekkel, meg az invitálásokkal, arra hívom őket, hogy megértsék, illetve hogy átöleljék, tehát a könnyesség átölelése az rendben van, és lehetséges, és hogy ez az, ami valójában teremt, és ez a másik furcsa dolog még, mert az, az ítéletek szilárdásának az üvöltése, tehát az üvöltés, meg ez a kizárás, illetve a suttogás kizárása. Van itt egy ilyen sötét dolog, és ezzel azt zárjuk ki, hogy a könnyedséget zárjuk ki, ami mi és a testeink természetesen vagyunk, és a változás, és a generálás, és a gyógyítás,
és az élvezet és az aktualizálás egy teljesen másfajta módon. Tehát az egyik dolog, amire megvan a kapacitásom, és sokáig nem ismertem el, amíg Gary rá nem mutatott nekem, hogy szó szerint tudok 2 centit nőni, vagy 2 centit csökkenteni a magasságomat, anélkül, hogy bármit kisnyomat mozdítanám, instant módon, és ezt észrevettem tanfolyamokon néha, fölálltam mondjuk facilitáláshoz, és szó szerint, tehát hogyha nem tudod, hogyha föl állsz, akkor, és magasabb vagy, akkor kicsit messze van a padló. És felálltam, és akkor a perspektívám megváltozott, és mondom, úristen, mi történt? És valaki a tanfolyamon azt mondta, hogy te most nőttél egy kicsit? Itt volt a szemed, ezzel egy vonalban volt ott a háttérben egy vonal, és most már ott vagy. Mondom, igen, de ezt nem kéne, hogy észrevegyed, mert hogyha bárki észreveszi, akkor én ezt el fogom tüntetni, és elkezdtünk beszélni erről a folyamokon, és nem is vettem észre ezt azóta már. Tudom, hogy össze tudom húzni a testemet, de úgy az ébeséget úgy kaptam, hogy Geri és én elmentünk a foditerembe évekkel ezelőtt, és végre néhány hónap után azt mondta nekem Geri, hogy bementünk ugye néztük a tükörbe magunkat, és Geri és én általában nagyjából ugyanolyan magasak vagyunk, és ránéztem így a tükörben magunkra, és azt mondta, hogy hé, te korábban olyan emberekkel dolgoztál, akik magasabbak voltak nálad? Mondom, igen, miért? Mert ránéztem magunkra, hogy ezt mondta, és nagyon hálás vagyok, és akkor azt vettem észre, hogy az én szám szinte az álla alatt volt, amint ezt ő kimondta, ping, a szánk és a fejünk újra egy vonalban volt. Mondom, haver, ez tényleg igaz, ez tényleg megtörténik. És nagyon mondom, wow, testem, nagyon elképesztő vagy. Nem tudom, hogyan történik, lehet, hogy az emberek azt mondják, hogy őrült vagyok, teljesen rendben van. Én is ezt gondolnám, hogyha ezt nem láttam volna magam. Nagyon sok történet van, hogy az emberek mit tesznek, és mire képesek a testüken, amit figyelmen kívül hagyunk, mert ugye logikusan nem tudunk rájönni, hogy ez hogy történik, és hogyha nem tudunk logikusan rájönni, ugye ezt csinálja a világ, hogyha logikusan nem tudjuk kitalálni, hogy ez hogy működik, ami mellesleg egy ítélet, ami neked is megvan, hogyha nem tudsz logikusan, hogy ez hogy van, akkor valaki biztos hazudik neked, vagy az biztos nem létezhet, és hogyha te nem tudsz rájönni, hogy hogyan, akkor biztos nem valós. Tudod mit? Hogyha nem tudsz rájönni logikusan, az úgy van. Igen, mert ez nem valós. Ez csodálatos. Ami túl van a valóson. Én ide invitálom az embereket, hogy elmenjünk, tehát részben a beszélgetés, amiket folytatunk, ezekről az alapvető dolgokról, ugye a legtöbb ember itt is ragad meg, az, hogy kezdjünk el onnan, ismerjünk el, hogy a változás lehetséges, és aztán induljunk el a csodálatosság felé, és a csodálatosság akkor tud megtörténni, hogyha túl vagyunk az ítéleten, az ítélet és a csodálatosság nem járnak kéz a kézben, a csodálatos és a hála kéz a kézben járnak, a csodálatos és az öröm kéz a kézben járnak, a nem definiált, de az ítélet kizárja a hálát, az örömöt, a könnyedséget, és egy fix időpontot hoz létre, ahol eldöntöd, hogy igazad van, még akkor is, hogy arról döntöttél, hogy igazad van, hogy te mennyire rossz vagy. Tehát az ítélet a legnagyobb gyilkos, ami van, és az ítélet, tehát úgy értem, hogy ítélet bármire helyes, helytelen, jó, rossz, a kikövetkeztetés bármiről, mert bármilyen konklúzió, vagy ítélet, vagy döntés, ami neked van bármiről, semmi, ami nem passzol az a döntéshez, ítélethez, vagy kikövetkeztetéshez, nem tudsz bejönni a világodba. Tehát van ez az ítélet, amit mit csinálunk, bármikor azt mondod, hogy ez nem létezhet, vagy ez nem történhet meg, akkor ítélkezésben vagy. Mi van, hogyha ez más is lehetne? Tehát érdemes egy ilyen, olyan, mint hogyha egy ilyen nyitott gondolkodású szkeptikus lenni, ne legyen ilyen zárt gondolkodású, hogy valaki azt mondta, ez biztos igaz. Nagyon sok ember hazudik, nagyon sok minden dologról, nagyon sok ember hazudik, mert el akar neked adni dolgokat, amit tényleg olyan szarságok. Nagyon sok ember azt mondja, én ezt csináltam, és akkor 6 hét alatt megcsináltam, és akkor ilyen nem tudom, milyen testmozgást végeztem, és bocsi, te hazudsz, ne hazudj nekem, mert tudom, hogy ami igaz számomra, az könnyűvé tesz, és ami hazugság nekem, az nehéz, és az nagyon nehéz, amit mondasz. Tehát legyen egy nyitott gondolkodású szkeptikus, és legyen hajlandó bármi csodálatosságra, hogy megjelenjen, és mindig legyen a kérdésben, hogy ez valójában igaz, ez könnyebbé tesz, hogy ez lehetséges. Tehát az egyik dolog az összes könyvről, amit valaha írtam, amiért nagyon hálás vagyok, hogy főleg, tehát évekig ugye nagyon sok könyvet írtam, de nem igazán olvastam más emberek könyveit, mert az történt, hogy tehát ami igaz számodra, az könnyű, ami hazugság, az nehéz, és akkor olvastam, és akkor mindig volt könnyű és nehéz, akkor nehéz, könnyű, nehéz, könnyű, nehéz, könnyű, nehéz, könnyű, nehéz, könnyű, nehéz, könnyű, nehéz.
És akkor abba hagytam az olvasást, azt mondom, nem lett nekem könnyedebb, ahogy így olvasok, és azt tettem észre, hogy átolvastam az egyik legutolsó audio hangos könyvet, amit csináltam, majd a testutogás is ki fog jönni, én olvasom föl a hangos könyv angolul, néhány hónapba fog telni, mert egy olyan cég által fog megjelenni, aki egy másik cég most, de azt tettem észre, hogy én ezt olvastam, hogy minden, ami benne van ebben a könyvben, az egy energetikailag kongruens dolog, tehát minden egyes szó, minden egyes elképzelés, minden egyes konstrukció. Tehát, hogyha elolvasod, csak azért, hogy mit jelent az, hogy energetikai kongruensség, vagy mi az, hogy könnyűség, hogyha semmi másért nem olvasod el, és nem akarsz megtapasztalni valamit, ami folyamatosan energetikai, tehát, hogy akár ez most igaznak tűnik neked, vagy sem jelen pillanatban, az egy másik történet. Nagy része az lesz, de hogy be vagyok ragadva, igen, azért volt egy lehetőség, amire eldöntötted, hogy ez nem létezhet, és az elméd így harcol, hogy ragaszkodjon a korlátozáshoz, ahelyett, hogy kinyílna, és átölelni a lehetőséget. De ha csak azért veszed meg a könyvet, hogy pár száz valamennyi oldalt megtapasztalod az energetikai kongruenciát és a könnyedséget, az is kinyitná a világodat, mert így már észre tudod venni, hogy amikor nem kongruensek a dolgok. Nagyon sok ember, akik ugye accesseznek, ugye elmennek mást, amit korábban csináltak, vagy olvastak, és elkezdik, wow, ezt most ítélkező vagyok, mert észreveszem ezeket a helyeket, ahol ez egy energetikai nem kongruens. Nem ítélkezel, csak éber vagy, fogd azokat a dolgokat, amik működnek neked, és a többit meg hagyjad. Én nagyon szívesen mindent, amiről most beszéltem, van egy kérdés, ami korábban jött még, Enter. Tehát, hogy beszéltél a csodákról, ugye az ítélkezésből, kikerülésből, és az energetikai kongruenciával rendelkezzünk. Azt mondja, hogy ha érdekes nézőpontból működünk és gyógyításból, akkor többet tudunk adni a kezeléseknél, hogy tudunk nagyobb hozzáállást lenni. Alapvetően beszéltél már a kérdésről, de ez egy nagyon jó kérdés, és nagyon sokunk van így a saját testünk gyógyításával, vagy más emberek gyógyításával kapcsolatban. Tényleg a csodálatossága az érdekes nézőpontnak. Igen, ez így van, ez az a tér, ahol a tudatosság meg tud történni, a csodálatosság meg tud történni, mert nem értesz egyet azzal, hogy mi valós, meg mi megváltozatlan, nem igazodsz azzal, hogy ez egy probléma, nem igazodsz, hogy ez egy rossz, és hogy az ember rossz, még akkor is, hogyha ők azt gondolják, és nem állsz ellen, és reagálsz a problémára, nem állsz ellen, és reagálsz a ténynek, hogy ők ezt választották, és megpróbálod rosszat tenni őket, vagy igazat tenni őket, hogy választották, hanem tényleg egy olyan térben vagy, ahol a suttogások oda tudnak érni az éberségedhez, és a suttogás, hogy mi van ott valójában, milyen kommunikációt ad a tested ezzel, és ez el tud jutni az éberségedbe, és onnan így tudod már érzékelni a dolgokat, tehát érzékelsz úgymond egy ilyen magasabb dimenzióból, ami bizonyos szempontból ilyen most csak így fogalmazok, mert inkább egy ilyen 3D-s vagy multidimenziós vagy, és az a dolog, amire te ránézel, az kétdimenziós, tehát hogy képes vagy látni egy másfajta helyről, és nagyon gyorsan, hogyha el tudnád képzelni, hogy te 3D-s dimenziós testben vagy most jelenleg, 3D-s valóságban, hogy ez, amit mi éltünk, tehát hogyha te egy gömb vagy, mint egy 3D-s dimenziós lény, vagy test, egy lény a testben, ugye egy kétdimenziós valóságot nézze, és a kétdimenziós valóság úgy fog nézni, mint egy papírlap, és ha interakcióban vagy ezzel a kétdimenziós valóságban, akkor először is ugye vagy fölülről nézed, és látod mindent, és ahhoz, hogy interakcióban legyél vele, és végig tudjál menni rajta, először a kétdimenziós emberek egy pontot fognak látni, és ahogy áthaladsz rajtuk, aztán egy egyre növekvő kört látnak, és akkor a középponton túl egyre kisebbedő kört fognak látni, megint egy pont lesz a végén, és el fog tűnni. És a kétdimenziós valóságbeli emberek pedig azt mondják, hogy mi volt ez? És mondom, ez egy pont volt. És a másik meg azt mondja, nem, ez egy kör volt. Ekkora kör volt, akkora kör volt, amakkora kör volt, meg egy amakkora kör volt. Tehát mindenkinek másfajta perspektívája lenne, attól függően, az ő nézőpontjuktól függően, hogy ők honnan nézték. Te történetesen tudod, hogy te egy gömb vagy, az emberek egyike sem ért téged, egy ilyen részedet látják, ami passzol az ítéletükről arról, hogy mi a valóság. Ez van az ítélettel, oké? Tehát az emberek ott vannak, és azt gondolják, hogy az egész valóságot látják, mert az ő valóságuk alapvetően kétdimenziós, mert pontosan ez az, amit ugye az ítélet létrehoz. Az ítélet tehát a térből és a mélységből beletesz egy szó szerint akkor valami működésben két dimenzióban kezd el működni, mert a tér már teljesen eltűnik.
És ez azt teremti még, hogy az emberek, akik az ítéletből működnek, azt gondolják, hogy igazuk van, mert mi csak ezt hajlandóak érzékelni, hogy mi a valóság, abból egy kétdimenziós valóságból működik, nincs harmadik dimenzió, amit ők érzékelni tudnának, és hogy egy másik perspektívát érzékeljenek, és hogyha elköveted a hibát, hogy egyébként igazodsz az ő ítéletükkel, vagy ellenállsz és reagálsz az ítéletükre, az történik, hogy te egy 2D-s valóságból kezdesz működni azon a területen, és ezért ragad be a tested, mert ugye eltüntetted, megszüntetted a teret. Tehát a megengedés az a kulcs, a megengedés, az a tér túl az ítélkezésen, a megengedés az, ahol minden egy érdekes nézőpont, és ez az, ahol a tér, a kérdés tere lehetségessé válik számukra, és annak a tere, hogy fölteszünk egy kérdést, hogy több éberséget kapunk, túl a kétdimenziós valóságon. Wow. Gondolatolvasó vagy. Mindjárt lejár az időnk, és még egy dolgot szeretnék kérdezni. Most egy olyan időben élünk, az emberiségtől. Én mindjárt felolvasom inkább. Amikor írek, egy olyan élünk, ahol nagyon sok ember frusztrált és mérges a politikusokra, a törvényhozókra, akik a látszólag urálják a világot. Lehet, hogy mérges vagy az emberekre, hogyha szeretnél változást létrehozni, akkor és belelépni a gyógyítói képességeidbe, akkor engedd el az ítéletedet azokra az emberekre, ne feled az ítéleted, azt jelenítse csak be, ami már eleve ott van. Volt ugye a kérdések Covid-ról, meg hogy meghíznak a testek, meg az összes ítéletek, amikre éberek vagyunk, és nagyon tetszik, hogy pont ezzel ér véget ez a fejezet, hogy ugye kétdimenzióssá válunk, hogyha megítéljük a dolgokat, és hogy mennyi minden változhat meg egyébként. Minden. Ez csak a kezdet, ez a beszélgetés, most egy ajándékba adjuk, és más lehetőségek igyekszünk invitálni az életemben. Néhányatok azt mondja, hogy én szeretném csak a testemet megváltoztatni, és szeretném csak a kurzusra elmenni, ugye lesz egy, hogyha van alapozód már, akkor lesz egy ilyen kurzus a testfutogásról. Valaki azt mondja, az egész életemet szeretném megváltoztatni, és annyira tudatos szeretnék lenni, amennyire csak tudok, és ez is elérhető. Ez a mi célunk az Access-ben, hogy megadjuk nektek ezt a teret és ezt a lehetőséget, tehát mi együtt meg tudjunk változtatni dolgokat sokkal könnyedébben, és egy fenntarthatóan élő földet tudok létrehozni, ami fenntartja magát végtelenül. A weboldaladat ide tennéd? Igen, megvan a jogom hozzá. Itt megtalálhatjuk, már megvan a könyv is, nem sokára angol hangos könyve is kijön, és Kindle-ön is meg lehet venni. Lesz egy tanfolyam is, 3 napos tanfolyam is, szeptember 24-től 26-ig, testsuttogás, magyar tolmácsolással. Élőben Mexikóban vagy online, tehát nagyon sok minden elérhető, a weboldalon érdemes szétnézni. Nagyon sok YouTube videó van, és lesz még egy hívás a testsuttogás témájában, ugyanebben az időben, jövő csütörtökön, az pedig a kérdésbelevésről fog szólni. Ez tetszik nekem. Nagyon szépen köszönöm én, és köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt voltatok velünk. Köszönöm, Emily, és szeretnék még egyszer ezt elmondani, ahogy így beszéltél a testedről, ahogy ez a gyönyörű energia. Nem tudom, mik voltak a szavaid, de hogy mint a macskának a bajszai, csak csinálja a dolgát egy ilyen kedves térből, és hogyha mi ezt el tudjuk ismerni, akkor nagyon másfajta lehetőség elérhető. Mivel, hogyha te igazán önmagadként létezve önmagadként létezve egységkötőségben a testeddel, nem ítélkezve, és igazán befogadva a varázslatot a valóságként, és elismerve, hogy a tested annyira más, hogy soha nem tudja ez a valóság azt kontrollálni, az a lehetőség, az ajándék, amit ez a világ igényel. Te az vagy, és alig várom, hogy újra találkozzunk. Sziasztok! Sziasztok!